menet! Indul a mandula! Hoppá! Csingili bingili! Feri! Normális vagy ilyenkor? Ki van az ára? Nyomjál neki! De ő megy arról a színű középen, ugye? Hát igen, mert ott van a másik oldalon az a... Nem úgy van, a középen kéne. Nem jó van. Olyan nagy a segge, hogy nem fér el. Jaj. Billeg a víz. Baszogass már, ha cseréljön. A szívóra nőtted? A nyomom. Baszogan olyan a víz, baszogan. Most nem visztek evezőt? Lapátot adjál már meg a haj! Itt vagyunk meg el. Vághátba. Ahogy állunk. Ajaj, Még egy vicc. Lapát, azt mondták, hogy kell nekik. Jaj! Mit csinál? Amikor vedd le, mert ne állj oda. De belejön.